Szeretettel köszöntök mindenkit! A valaha volt talán legnagyobb botrány kezd éppen kibontakozni az Európai Unió vezetője, az Európai Bizottság elnöke Ursula von der Leyen körül, miután kiderült, hogy SMS üzenetekben tárgyalt és egyezett meg a legnagyobb Covid vakcina beszerzésről a Pfizer vezérigazgatójával, Albert Bourlával. Csak ez az egy üzlet mintegy 35 milliárd eurót vett ki az európai adófizetők zsebéből, és mintegy 1,8 milliárd Covid vakcina beszerzéséről szólt. Önmagában botrány tehát, hogy egy ilyen üzletről SMS-ben értekezik egymással az EU vezetője és a Pfizer vezérigazgatója. Ráadásul az SMS-eket Ursula von der Leyen nem hajlandó nyilvánosságra hozni. Ez önmagában is botrány, így erről a fősodratú média is beszámolt. Arról azonban nem, hogy van egy ennél még nagyobb botrány, mégpedig az, hogy Ursula von der Leyen üzletileg is összekapcsolódott a Pfizerrel, és mivel a média erről nem igazán beszélt, ezért most én fogom majd lerántani mindenről a leplet ebben a videóban, mint ahogy arról is beszélni fogunk, hogy ez az egész sötét Covid történet egy másik nagyon káros folyamatot is felgyorsított, az úgynevezett európai lakosságcserét. Nézzük tehát, hogy mi az, amit eddig is tudtunk, vagy tudhattunk már minden idők talán legnagyobb korrupciós botrányáról, az Európai Unió Covid vakcina beszerzéseiről. A botrány úgy robbant ki, hogy a The New York Times megírta, von der Leyen gyakorlatilag SMS-ben egyeztetett a Covid vakcinák beszerzéséről a Pfizer vezérigazgatójával, Albert Bourlával. Ez az Európai Unió legnagyobb oltóanyag beszerző üzlete volt, amikor 35 milliárd euróért vásárolt 1,8 milliárd koronavírus elleni vakcinát a Pfizertől. Ez a biznisz volt a legnagyobb, egyébként pedig az Európai Bizottság több körben eddig összesen 4,2 milliárd Covid vakcinát vásárolt az európai adófizetők pénzéből. A botrány kirobbanása óta az Európai Bizottság titkolózik, nem hajlandó nyilatkozni az Ursula von der Leyen elnök és a Pfizer vezérigazgatója közötti üzenetváltásokról, az SMS-eket pedig többszöri közérdekű adatkikérés ellenére sem hozzák nyilvánosságra, pedig már a súlyos bűncselekményekkel foglalkozó Európai Ügyészség is nyomoz az ügyben. Önmagában már ez is óriási botrány, hiszen korábban egy-egy ilyen beszerzés előtt először egy bizottsági tisztségviselőkből és 7 tagállami képviselőből álló csapat elbeszélgetett az adott gyártóval, aminek eredményét aztán átadták egy EU-s vakcinabizottságnak, amiben minden tagállam küld egy delegáltat. Von der Leyen azonban ignorálta ezt a folyamatot, és mindenkit megkerülve személyesen tárgyalt a Pfizer vezérigazgatójával, méghozzá SMS-ekben. Mellesleg a nyomozás során október 10-én az Európai Parlamentben meghallgatták Janine Smolt, a Pfizer nemzetközi fejlett piacokért felelős elnökét, aki szerint minden rendben volt a vakcina beszerzések során, mellesleg pedig azt is kijelentette, hogy a Covid vakcinát sohasem tesztelték a fertőzés megelőzésére. Ezzel kapcsolatban magam is felszólaltam az Európa Tanácsban. COVID vaccine was never tested on preventing transmission. Nos, ezeket az információkat tehát akár eddig is tudhattuk, de van itt egy ennél sokkal nagyobb botrány, amiről mások eddig nem nagyon beszéltek. Azután ugyanis, hogy Ursula von der Leyen megkötötte a korrupciógyanús uniós vakcina szerződéseket, az Európai Bizottság elnökének férje lett a Pfizerrel szoros kapcsolatban álló Orgenesis nevű cég orvosigazgatója. Heiko von der Leyen felbukkanását követően nehezen magyarázható módon eurómilliók is ömleni kezdtek az egészségügyi vállalathoz. Ursula von der Leyen férje, Heiko von der Leyen éppen akkor, 2020. decemberében lett az amerikai Orgenesis cég orvosigazgatója, amikor a Covid vakcinák sikertörténete elindult. Mindez egy hónappal azután történt, hogy Ursula von der Leyen a Pfizerrel és annak partnerével, a BioNTech-kel megkötötte az uniós vakcina beszerzési szerződéseket 2020. augusztusa és novembere között. Ettől a pillanattól kezdve pedig az Orgenesishez is ömleni kezdtek az Európai Uniós, illetve az uniós tagállami közpénzmilliók.
Bár a globalista média persze erről nem beszél, de azért az eddig is tudható volt, hogy az Orgenesis szoros kapcsolatban áll a Pfizerrel, és mindkét vállalat székhelye New York államban található. A tevékenységi körük is hasonló. Az Orgenesis sejt- és génterápiával foglalkozik, és ezen az elven működik a Pfizer oltóanyaga is. Az már sokkal kevésbé volt eddig a percig köztudott, hogy az Orgenesis vezérigazgatója, az izraeli Vered Kaplan és a Pfizer vezérigazgatója, a zsidó gyökereire szintén büszke Albert Bourla is kapcsolatban áll egymással. A legnagyobb botrány azonban nem ez, hanem hogy a Pfizer és az Orgenesis fő tulajdonosai között ugyanaz a cég bukkan fel. A Pfizer fő részvényese a Vanguard Group Incorporation, az Orgenesis második legnagyobb részvényese. A Vanguard Group Incorporation egy amerikai bejegyzett befektetési tanácsadó vállalat, és körülbelül 7 billió dollárnyi globális vagyonnal rendelkezik. Nos, ha megemésztettük, hogy minden idők talán legnagyobb korrupciós botránya a Covid vakcinák európai beszerzéséhez kötődik, akkor egy másik nagyon káros folyamatra szeretném most ráirányítani a figyelmet, mégpedig arra, hogy a Covid megjelenése óta felgyorsult egy másik, régóta, évtizedek óta zajló folyamat, ez az úgynevezett európai lakosságcsere. Mint tudjuk, Richard Coudenhove-Kalergi nevéhez fűződik az a gondolat, hogy az európai nemzeteket egyesíteni kell, létre kell hozni egy olyan föderációt, amelyet egy szupranacionális, nemzetek feletti állam irányít. Ezt nevezik ma az Európai Egyesült Államok tervének, de tulajdonképpen a Kalergi által 1923-ban alapított Pán-Európa mozgalmat az Európai Unió előfutárának tartják. Az 1925-ben megjelent Praktischer Idealismus című művében Kalergi egy olyan Európát vizionált, amelyben kevert fajú népesség fog élni, leginkább a korabeli, egyiptomi, bronzszínű népekhez hasonlítva. Nos, a Covid megjelenése óta az európai őslakosság fogyása jelentősen felgyorsult. Míg 2020 előtt Európában évente átlagosan kb. 8 millióan haltak meg, 2020-ban több mint 9,1 millióan, és bár 2021-ben már tömegesen oltották az embereket, a halálozás nem csökkent, sőt jelentősen növekedett, ekkor már közel 9,7 millióan haltak meg, és szignifikáns javulás azóta sem látszik. Magyarországon is hasonló a helyzet, míg korábban évente átlagosan 130 000-en haltak meg, 2020-ra ez a szám 140 000-re ugrott, a tömeges vakcinázás évében 2021-ben pedig a II. Világháború legvéresebb événél is többen haltak meg Magyarországon, összesen 155 000 haláleset történt. Az idei év első félévi adatait látva sem túl biztató a helyzet, idén az első 6 hónapban mintegy 70 000-en haltak már meg. Fontos tudni, hogy az elhunytak többnyire éppen azokból a korosztályokból kerültek ki, ahol az európai őslakosok aránya megközelítheti a 100%-ot, hiszen a bevándorlók elsősorban a fiatalabb korosztályok között felülreprezentáltak. Eközben 2021-ben 632.315 menedékkérelem érkezett az Európai Unióba, 33,8%-kal több, mint 2020-ban, a bevándorlás tehát erősen felgyorsulóban van. Így aztán akarva akaratlanul felgyorsult az elmúlt 2 esztendőben az a folyamat, amelyet európai népességcserének is szoktunk nevezni. Jelenleg az Európai Unióban az EU statisztikái szerint több mint 60 millió migráns hátterű ember él, ebből körülbelül 24 millió EU-n kívüli ország állampolgára volt, 38 millió EU-n kívüli országban született. Ha viszont ide soroljuk azokat is, akiknek mindkét szülője bevándorló volt, de ő maga már az Európai Unióban született, akkor ez a szám sokkal nagyobb, akár 100 milliós is lehet valójában a migráns hátterűek száma az Unióban. Egyes becslések szerint a teljes lakosság negyede már bevándorló hátterű. Jól mutatja a folyamat gyorsaságát, hogy hogyan alakul át az egész Európai Unió, hogy az Európa Tanács a múlt héten az iszlamofóbiával foglalkozott. Egy olyan jelentés került az Európa Tanács elé, ami megpróbálja például megakadályozni a tagállamokat a jövőben abban, hogy mondjuk betiltsák a burka viselését.
A jelentés raportőre egy svéd parlamenti képviselő, a 47 évvel ezelőtt Gambiában született Momodou Malcolm Jallow volt. 1950-ben egész Európában, tehát nem csak az Európai Unióban 10 millió muszlim vallású ember élt, ez a teljes európai lakosság 2%-a volt. 2020-ra a muszlimok száma 49 millióra nőtt, ez már az európai lakosság 6,6%-a. És ezekben a számokban rengeteg illegális migráns még nem is szerepel. Franciaországban például 1950-ben 230 000 muszlim élt, ez a teljes lakosság 0,55%-a volt. 2020-ban már közel 7 millió, a teljes lakosság mintegy 10%-a, tehát muszlim. Svédországban pedig 1950-ben csak 700 muszlim élt. Ez a lakosság 0,1%-át jelentette akkor. 2020-ban a Pew Research Center adatai szerint Svédországban a muszlimok száma 810 000 főre nőtt, ez azt jelenti, hogy a muszlim emberek száma az utóbbi 70 év alatt 0,1%-ról 8,1%-ra nőtt Svédországban. A muszlimok számának rohamos növekedésének fő oka a bevándorlás volt, mindazonáltal, hogyha egyetlen bevándorló sem érkezne Európába, a muszlimok száma akkor is növekedne a jóval magasabb népszaporulatuk miatt. A Mohamed évek óta az egyik legnépszerűbb babanév az Egyesült Királyságban, de mára Brüsszelben is a legnépszerűbb név az újszülöttek között, összességében pedig a brüsszeli újszülöttek 43%-a kapott muszlim nevet tavaly. A magas népszaporulat mellett az Európába irányuló bevándorlás is rohamosan növekszik, minden évben egyre többen érkeznek. Az a helyzet, hogy 100 éven belül tucatnyi, ma még keresztény többségű európai ország válhat muszlim többségű országgá. De tévedés ne essék, nem az a cél, hogy Európa egy muszlim kalifátussá változzon, hogyha eljön az ideje, akkor majd a muszlimok jogait is korlátozni fogják. A cél, ahogy a Kalergi is megfogalmazta, a kevert európai lakosság kialakítása, egyfajta arctalan fogyasztói lakosság létrejötte. Ez a célja a globális nagyvállalatoknak, és ezt szolgálják azok az európai politikusok, akik ezeknek a globális nagyvállalatoknak a szolgái. Van közöttük olyan politikus, aki ezt hasznos idiótaként teszi, és tényleg hisz abban, hogy a határok megnyitása az egyszerű, merő humanizmus, és van a politikusok között olyan, mint például von der Leyen, aki tudja, hogy mit cselekszik, de jól fizet számára a hazájának, illetve Európának az elárulása.